Sziasztok, Kira vagyok. Ma arról fogok nektek beszélni, hogy milyen hősökkel érdemes foglalkozni hosszabb távon és kezdőként is. Az egyik legfontosabb tanács, amit adhatok, az az, hogy mindig a legújabb hősökre próbáljatok meg koncentrálni. A régebbi hősök már elég gyengék, itt pedig kitérnék arra, hogy Rolandot és Charizardt vele ne foglalkozzatok egyáltalán, nem lehet továbbfejleszteni őket, és a képességeik elég gyengék. Meg is mutatom, hogy miért, hogyha összehasonlítsuk egy újabb hőssel. Ugyebár általában, hogyha valakinek legörgetitek és megnézitek a hőseit, akkor láthatjátok, hogy Roland és Charizard mindig a legalján lesz. Nekem, mint láthatjátok, nincsen továbbfejlesztve, valamint 3 gyenge képességük van. Charizardnak egyel több, de egyik sem használható. Maximum ez az átalakulós képesség, de hogyha például összehasonlítsuk egy metahőssel az újabbak közül, akkor szerintem egyértelműen látszik, például itt a Willowwnál is, hogy elég hosszú a képességleírás, és hozzá lehet már adni dolgokat, például ébreszteni is lehet a képességet. Valamint az, hogy hogyan határoljuk be, hogy milyen hősökkel foglalkozzunk, nagyon egyszerű metódusa van. Én például úgy szoktam, hogy megnézem az arénámat, a top hősöket általában úgy top 10-be ki van benne, és milyen csapatokat használnak. Na most már itt van például a Chaos Spawn csapat, az jelenleg a legerősebb PvP-ben, még counter nincs rá, stabil counter. Itt vannak a vanírok, szerintem nagyon sok ébresztés van rajtuk, Assassin, Cloud Wanderers, felhőjárók, Go. Mint láthatjátok, kb. Ebből áll az aréna. Tehát ugye ezekre a csapatokra kell koncentrálni, mert a raidekben is nagyon jól teljesítenek, főleg a Go az egyiptomi csapat. Vagy pedig még megnézhetitek a legerősebb játékosoknak is, hogy milyen hősöket használnak. Úgyhogy ha például rámentek klánon belül a Clan Search-re, és kiadja majd nektek a... bocsánat, nem itt, hanem a Top Clans-be mentek be, és akkor itt a top 1-es klánt megnézzük a tagokat, és mondjuk itt a legelső emberkép. Rámegyünk arra, hogy All Heroes, és akkor itt az elmentett csapatait megnézzük. Láthatjátok, elég vegyes, de itt vannak a vanírok, a bosszik, és azok a csapatok, amelyekről már beszéltem ezelőtt. A Crimson Order is új csapat, viszont nagyon nehéz hozzájuk felszerelést gyűjteni és csillagokat, úgyhogy még nincs teljes mértékben tesztelve, hogy mennyire jó. Igen, hát néhány példát is elmondanék, hogy kezdőként vagy haladóként mibe tudsz befektetni, milyen hősökben, melyikekkel érdemes hosszabb távon foglalkozni. Menjünk be akkor a hősökhez, és nézzük meg, hogy mit ajánlok én. Ez saját vélemény, nektek nem muszáj így csinálni. Itt hősfejlesztésnél megjegyeznék egy dolgot, hogyha azt szeretnétek, hogy mindig felül megjelenjen, és ne kelljen mindig legörgetni, hogy a hőst fejleszd vagy megkapd, rákeressél, azt, amelyikkel akarsz foglalkozni, egyszerűen csak nyomsz rá itt egy ilyen szívecskét. És akkor így legfelül fog megjelenni a legerősebbek fölött, és akkor tudod, hogy mivel kell majd foglalkozzál.
Na de, térjünk ki arra, hogy mivel érdemes foglalkozni akkor. Amit én ajánlok, főleg kezdőként, akár haladóként, hogy legelső szempontotok az legyen, hogy jó healereket szerezzetek Light és Dark kampányhoz is. GN például a Knightok, a lovagok szövetségéből, csapatából nagyon jó Light healer, akár vegyes csapatban is, addig amíg nem tudjátok a teljes csapatot összehozni. Amennyire tudom, lehet farmolni is. Itt, hogyha a Shards-ra rámentek, akkor majd fogja mutatni, hogy melyik kampányból, pontosan melyik pályáról tudjátok lefarmolni. Nekem mivel ki van maxolva, így nem mutassa. Dark kampányba pedig egy nagyon jó healer az Belladonna, a bossziknak a healere. Őt is tudjátok használni bármilyen csapatban, addig, amíg nem tudjátok összerakni a teljes bosszi csapatot. Neki a sárgyait, hogyha itt láthassátok, most megjelenik a Find, erre így rámegyünk, és neki egyébként nem csak árként lehet kapni rá, most rosszul jelenik meg, de Gates of Doom chestbe szokott lenni, hogyha jól tudom, a speciális raideknél. Valamint a legegyszerűbb csapat, amit kezdőként és haladóként is fogtok használni és össze tudtok rakni, az én szerintem a druidák csapat. Tehát Rhiannon ő általában csak Summonból vagy a Faber Runesból lehet őt megkapni. Dreverad a tank, ő pedig mellette őt lehet farmolni kampányból. Kadbad őt is lehet farmolni, Mirdint pedig ki tudjátok szedni a clan shopból, Moebdet pedig ki tudjátok szedni, lássuk csak, azt hiszem, hogy a raid shopból. Na de, mivel érdemes még foglalkozni? Milyen csapatokkal? És valamennyire könnyen megszerezhetőek is. Hát... én szerintem azt, amit nem fogtok még megbánni, az legfeljebb az egyiptomi csapat, amit ki tudtok szedni Hero Huntból, így legendás hősök közül, amelyiket én ajánlok, hogy legelsőként kivegyetek, kezdőként, akár haladóként foglalkozzatok, az mindenképp az egyiptomi csapat és a vezérű Confis. 100 Shadow talizmánnal tudjátok megidézni. Addig, amíg nincsen meg a teljes csapat, tudjátok használni más csapatokhoz is, viszont miután megépítettétek az egyiptomi csapatot, megvan mindenki, kezdjétek el húzni őket, és hosszú távon nem fogjátok megbánni azért, mert raidben nagyon jól teljesítenek, és később már midgame után haladójátékosként is Nightmare raidben fog kelleni ez a csapat. Amit viszonylag még könnyen össze tudtok dobni, vagy használni, az én szerintem a Beastman csapat. A Rockot őt ki tudjátok szedni, event van rá, a koboldokkal is tovább tudjátok a csillagokat húzni, majd az Arena és a Tomb of Horrors shopból az előző videóban már megmutattam, hogy hogyan kell kiszedni. Valamint van Rogaru a farkasember, neki is elég jó a területi sebzése, mikor át van alakulva vérfarkassá. Lehet használni vegyes csapatban is.
annyi hátulütője van és gyengéje ennek a hősnek, hogy amennyiben shieldes csapattal kerül össze, így kb. 5%-ot sebez a teljes damage-ből. Rákeresek nektek akkor a Beastman csapatra, hogy lássátok, hogy melyikek azok. Itt látassátok, itt van a Majomember, Phoenix, Rock, Villar, Rogaru, ez a Malac, Pofa és Suna. Na most már én, amit csapat összeállítást, amit szoktam használni hozzájuk, azt itt az elmentett csapatoknál látassátok, hogy én Villar líderrel megyek, mert Rogarunak ad hozzá néhány kört a farkasember formájához pluszba, és ez elég sokat számít. A majomembert is berakom, mert elég jó a sebzése. Van most egy új event a játékban, egy új hősre, Void Gunner a neve. Egy pillanat, keressünk is rá. Itt is van a fickó, mint láthatjátok, én még nem oldottam ki, de a képességei elég jók. Érdemes húzni azért, mert pajzsos ellenfelek ellen jó lesz, mint látjátok, távolság is, távolsági hős. Démon csapatban akár renegátokkal lehet használni Corvus irányítása alatt. Megmutatom, aki esetleg még nem tudja, hogy hol van az eventje. Ugye itt a bal részen megtaláljátok, hogy Hell Halo, ide belementek, Enter, és akkor itt végig farmoljátok a fennebbi energiával, ameddig tudjátok, és gyűjtitek ezeket a summon runákat. Valamint a csillagjutalmakért, hogyha be akartok jönni, innen még fel tudtok szedni néhány értékes Shadow talizmánt, energiát és summon runes is. Én azt ajánlom nektek, hogy egy pár napig a farmolás után várjatok a summonokkal, talán nagyobb szerencsétek lesz. Ennyi lett volna ez a videó, köszönöm szépen a figyelmeteket, sziasztok!